Az általam választott víz alatti teremtmény mindig is megrémített. Akár egy horrorfilmbe is beleillene, pedig ez egy létező húsvér élőlény. Talán pont ezért olyan ijesztő. Emellett azonban olyan különleges életmódot fejlesztett ki az evolúció során, ami szerintem ámulatba ejtő. Az én sminkemet ezúttal a horgászhal ihlette. Üdvözöllek titeket egy újabb Nixes videóban, és köszönöm szépen nektek is, hogy itt lehetek. A sminkemet ezúttal egy ilyen kis kreatívkodással kezdtem, ugyanis először a horgászhal antennáját szerettem volna elkészíteni, amihez egy régi hajráfot használtam, egy mini zseblámpát, némi alufóliát, egy ollót és nejlonzacskót. A nejlonzacskóból lett a zseblámpa végén egy ilyen kis fényszóró-szerűség, amitől ugye jobban hasonlít a horgászhal antennájára, a vázat pedig alufóliából készítettem el. Amint ezt nagyjából a fejemre erősítettem, primert használtam, először sprayt, majd pedig egy krémeset, ami ugye ilyen pórus kitöltő funkcióval rendelkezik. Ezután elkezdtem megrajzolni a halnak a száját. Azért kezdtem ezzel, hogy adjon némi alapot, hogy hogyan is fog kinézni a sminkem, tulajdonképpen mekkora is lesz rajtam ez a száj. Nagyon-nagyon rossz vagyok az ilyen vizuális dolgokban, egyáltalán nem tudtam elképzelni, hogy ez most hogy fog kinézni, úgyhogy muszáj volt ezt az alapot megadnom magamnak. Ezután egy fekete szemceruzával kezdtem el körbe rajzolni a szájat, közben gyakran egy képre pillantgatok, amit felhasználtam, mert így fejből igazából fogalmam sem volt, hogy hogy néz ki egy horgászhalnak a szája, csak arra emlékeztem, hogy nagy és sok foga van. Amikor megrajzoltam a száj körvonalát, illetve a fogakat, akkor elkezdtem szürkére festeni az arcom többi részét, ahol ugye nem száj lesz. Igazából az ördöghalnak vagy horgászhalnak rengeteg fajtája létezik, több mint 200 fajtája létezik, úgyhogy én igazából a fantáziámra bíztam, hogy most milyen színű is legyen az én horgászhalam, és végül a szürke mellett döntöttem. Amikor úgymond lealapoztam az arcomat, illetve a nyakam és a dekoltázsom egy részét, akkor elkezdtem kitölteni azokat a részeket, amelyek a horgászhal száját alkotják, ugye tulajdonképpen a nagy sötétséget, ami mindent elnyel. És hogyha ez megvolt, akkor a fogakkal is elkezdtem foglalkozni. Először fehérre festettem őket a kedvenc Jumbo Eye Pencilemmel. Itt tulajdonképpen csak arra kell figyelni, hogy a fekete és fehér színt ne nagyon mossuk össze, de utólag még bármikor vissza lehet menni bármelyik színnel, úgyhogy én nagyon sokszor visszatértem feketével, illetve fehérrel is. És amikor nagyjából így elégedett voltam az alapjával a fogaknak, akkor elkezdtem a szemrésszel foglalkozni, amit először feketével töltöttem ki két ilyen karikában, majd egy kissé árnyékoltam, illetve egy kis textúrát adtam talán az egész szemrésznek, azzal, hogy húztam körbe még néhány karikát, illetve az ajkakat is úgymond megrajzoltam, és ettől lesz egy kicsit ilyen élethűbb a mű. Egyébként őszintén szólva, nagyon kijöttem a gyakorlatból így a rajzolás terén, úgyhogy volt bőven mibe beleszokni. Nagyon-nagyon sokat szenvedtem azzal, hogy ezeket az apró részleteket újra és újra megrajzoljam. Még egyszer átmenjek rajta, még egyszer árnyékoljam, még sötétebbre rajzoljam, szóval ezzel nagyon-nagyon sokat szórakoztam. Tulajdonképpen ez volt a sminkem nehézsége. Amikor a fekete részsel elégedett voltam, akkor fekete szemhéjpúderrel fixáltam, és visszatértem a szürke testfestékre,
amit még egyszer felvittem azokra a helyekre, ahova szükségesnek éreztem, majd újabb részleteket adva a hal fejének, a homlokomra ilyen vonalakat rajzoltam, mert ugye ennek a halnak olyan nagyon egyenletlen bőre van, és szinte már gusztustalannak mondanám, de persze nem akarom elítélni őket, minden élő lény szép. És ekkor már kellőképpen elégedett voltam ahhoz, hogy megnézzem, hogy az antennával együtt hogyan mutat a sminkem. Ezt tulajdonképpen így ellenőriznem kellett, illetve most már nagyon kíváncsi voltam én magam is, hogy hogy fog kinézni. Az antenna egyébként még nincsen készen. A későbbiekben be fogom borítani papírral, és be fogom színezni. Most azonban még egy kicsit a sminkemnek a részleteivel foglalkozom, és egy ezüst színű jumbo eye pencillel emelem ki a highlightosabb részeket, majd egy ezüst pigmenttel is végigmegyek azokon a részeken, hogy még különlegesebb, még textúráltabb legyen a smink, és a csápom itt már meg is kapta a külső borítást, és azt is egy kicsit kisminkelem, hogy egyezzen a smink többi részével. Ezután pedig a kedvenc szemhéj lakkommal kentem fel ilyen vízcseppszerűségeket a testemre. Tudom, a víz alatt nincsenek vízcseppek, de ettől most tekintsünk el. És végül pedig nem volt más dolga, mint felragasztani a szemeimet, amik egyébként ilyen tekerős gépből való játékoknak a borításai. Még egy kicsit beállítottam a csápomat, hogy tökéletesen álljon. Tudom, hogy ez egy kicsit félelmetes smink lett megint, de nagyon-nagyon lenyűgöző szerintem ez az élőlény. Én mindenképpen róla akartam videót csinálni, és ha félelmetesnek tartjátok, akkor csak olvassatok utána, hogy hogyan szaporodnak. Nagyon durva. Hát köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót is, és remélem, hogy megint csak számíthatok a szavazataitokra. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!